Boldai bácsi. Hát, én kérnék... Egy malacot? Malacod van. Na, nekem meg kis malacom van. Na, adjál nekem almát. Almát akar. Igen. Kérek egy almát, anya. Tessék. Tessék igyekezni. Köszönöm. Apa, cukor kell. Nem kapsz. Apa, cukor kell. Cukrot akarok. Fiam, nem kapsz. Na. Ó, tessék. Micsoda? Mit tetszik adni nekem, Boldai bácsi? Cukrot? Igen. Nem veszek a gyereknek cukrot. Nem jár neki rossz fiúval. Na, akkor. Apa, üdítőt akarok. Nem kapsz. Igen, otthon. A víz ingyen van. Na. Menjél Kérek szépen még paradicsomot. Paradicsom. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Apa, vegyél nekem teát! Főzzél otthon, fiam. Na, kérek szépen még egy doboz cigarettát. Meg egy dohány. Így van, egy dohányt kérek. Úgy van. Meg egy mi? Cigarettahüvelyt kérek. Igen. Aztán. Tessék igyekezni, nem érek rá. Ó. Köszönöm. Ide adnám. Köszi, Laci. Apa, cukrot akarok. Nem leállni. Na, milyen cukrot akarsz, fiam? Tessék. Finomat, gumicukrot. Tessék. Köszönöm szépen. Finom. Köszi, apa, a gumicukrot. Mennyit fizetek? Tessék, Laci. Köszönöm szépen. Ilyen nagy tészta. Hát azt nem bírom el. Adják kísérlet. Jó. Köszönöm szépen. Valamit elfelejtettem. Mit felejtettem el? Jaj, elfelejtettem a tejet. Jaj. Elnézést kérek. Visszavettél? De nem találok ilyen kicsit. Jó, köszönöm szépen. Mint egy kicsit. Na, viszontlátásra. Kell még egy. Kell, nagyon jó, Röpi mindent visz. Röpi bankot robbantott. Na, pápa. Ja. Gyere, fiam. Megyünk a kocsmába.